Sziasztok! A Jánoshegyre indultunk alapvetően, de tettünk egy kanyart, és Budakeszi Vadaspark lett a mai kimozdulásból. Éppen az Őzike simogatót láttátok az elején. Már egy nagyobb kört tettünk, 2,5 kilométert eddig, elég nagy területen van ez a vadaspark. Láttunk már hiúzt, különböző madarakat, vadrókát, az őzikéket, ugye, amit az előbb mutattam, muflonokat, vaddisznót, őstulkot, és nagyon sokféle állatot még, tehát érdemes ide egyébként kilátogatni, akár egyedül, akár családostul. Képzeljétek el, hogy még babakocsival is ki lehet jönni ide, mert a bejáratnál le lehet cserélni a saját babakocsinkat olyan babakocsira, ami ezt a terepet tökéletesen bírja, és végig lehet vele sétálni babakocsival is. Épp itt ugye az Őzike etetőt látjátok, illetve a gyerekeket, családokat, ahogy etetik őket. Ezen kívül itt a vadasparkban található egy dinópark is, illetve magának a parknak az elején egy kalandpark, ahol kisebbek, nagyobbak magasságban is meg tudják méretetni magukat, illetve hogy mennyire bírják a különböző kihívásokat a fák között. Úgyhogy abszolút egy családi program ez a terület, illetve javaslom akár hétvégén, akár hétközben, hogyha egy hosszabb délutánatok van, kisétálni, kilátogatni ide, mert nem csak, hogy az állatokat meg tudják ismerni a gyerekek, illetve simogatni, etetni tudják őket, de különböző ismeretterjesztő információkat is tudnak itt kapni, illetve olyan állatokat is láthatunk, amik egyébként például a hétköznapokban nehezebben találhatók meg, de ezt megerősítve egyébként háztáji állatokat is lehet az elején nézni, tehát nyulakat, kecskéket, tyúkokat, tehát mindenfélét, amit egyébként háztáji környéken is meg lehet találni, illetve a különlegesebb vadakat is. Úgyhogy javaslom nektek ezt a programot, addig, amíg jó idő van, mindenképp érdemes ide kilátogatni. Töltsétek tartalmasan és szépen a mai napot. Sziasztok!